Maga a Károly Exkluzív, maga ez a eszme, ez ilyen 2005 környékén született meg, akkor kezdtünk el ilyen drágább autókat szervizelgetni, innen is jött ez a név az Exkluzív. Tesóm révén ő a 2000-es évek elején kezdte a autocross, illetve később a rallycross-t, ő felől lejött ez a versenyautós szeretet. Előtte hosszú ideig motoroztam, ilyen 10 és 20 éves korom között eltelt 10 évet szinte teljesen csak motorozással töltöttem. A motor az minden mennyiségben, már elég fiatalon, ilyen 10 pár éves koromban nagy motorom volt, egy 750-es légolajos GSX-er, ezért is kezdtem el őket ismételten gyűjtögetni, mert nagyon ilyen szívügyem volt. A jogosítványom is személyautóra elég későn lett meg, szerintem ilyen 20 éves elmúltam, egyáltalán nem érdekeltek mármint az autóvezetés, és akkor utána jött az autó, jött a motorsport. Nekem édesapám az 89-ben vette az első nyugati autóját, egy kocka 80-as Audit. Ez úgy a bátyáméknál is meghatározó volt, ezáltal a Volkswagen konszen. Később tesóm Audival kezdett el versenyezni is, S1-es, illetve S2-es Audival, és akkor, mivel körülöttem is csak a Volkswagen konszen volt, ezért én is úgy gondoltam, hogy ez lesz az én utam is, csak aztán később rájöttünk egyébként, hogy közel nem olyan jó befektetés, mint egy BMW. Mindenképpen hátsókerekes autó mellett voksoltunk, a pénzügyi lehetőségeim nem engedhettek meg egy BMW-t, ezért egy Ford Sierrával kezdtem ezt a versenyzős dolgot, kipakoltuk. Hát ez a klasszikusan elindultunk az első FRT-n, elég sok élményt adott az autó, stb. És aztán úgy hamar letérdelt a Ford, és akkor na mit vegyünk, hova tovább, stb. Sikerült egy E30-at megvenni, így mostani ésszel nagyon-nagyon kár volt átalakítani versenyautónak, mert egy gyári kislámpás 323i volt, mostani eszemmel már egy fellehetetlen autó szinte, akkor még ezt annyira nem voltunk vele képbe. Becsöveztük, stb. Elég sok éjszakán csináltam, az is versenyautóvá alakítottuk, és tulajdonképpen innen indult ez a BMW-s szenvedély. Az E30 után már a BMW szerelem az már megállíthatatlan volt, mivel alapból tapasztaltam, hogy a BMW, illetve a Ford között mekkora különbség van bármilyen téren, akár futóműfék, illetve bármilyen tuningolási lehetőségképpen, és onnantól kezdve egyenes út vezetett a BMW-hez, aztán követte az E30-at, E36, stb. És így szépen tovább. Családi vállalkozásba serénykedtem, aztán a családi vállalkozásnak a régi telephelyén kezdődött a műhelyünk, akkor még csak ilyen éjszakánként dolgoztunk, és akkor is szépen lassan egyre több munka, egyre több megrendelés, aztán műhelyt béreltem, stb. És így szépen eljutottunk idáig, ahol most tartunk. Igazából mondhatni, hogy így a közvetlen környezetemben senki nem hitt bennem, vagy ebbe az én általam megálmodott eszmébe, de mint hogy a mellékelt ábra is mutatja, rosszul gondolták, mert abszolút bejött. Egy felújítás nálunk úgy kezdődik, nekünk mindenképpen látni kell az autót, sajnos ilyen, ami mostanában nagyon nagy divatá kezd válni, és remélem sok olyan ember megnézi ezt az adást, aki később emiatt nem fog felhívni, hogy telefonon mond 3 mondatot az autójáról, illetve a 4. mondat az, hogy tulajdonképpen nem is ért annyira hozzá, de egy árat mondjak már rá, hogy mennyibe kerül az autó felújítása. Ilyenre sajnos nem szoktam tudni árat mondani. Mindenképpen egy személyes állapotfelmérés, ahol az ügyfél elmondja az ő elképzeléseit, az ő kitűzött célját a végtermékre gondolván, hogy ő ezt az autót ezt így álmodja meg, kapok 5-6 darab képet, hogy na figyelj, egy ilyen autót szeretnék, mi hozzátesszük a szakmaiságot, úgy szokott lenni általában, hogy egy ügyfél lejön, lehozza az autót, vagy a saját trélerünk összeszedi, hogy az ügyfélnek még abban se kelljen bajlódnia, hogy ő lezötyög hozzánk, esetleg lerobban, mert az autó régóta áll, megy a saját tréleresünk, lehozza, egy megbeszélt időpontban együtt átnézzük az autót, nekem az összes karosszériásaim, autószerelők, mindenki ott van egy kupacban, mindenki összerakja, amit gondol ezzel a dologgal kapcsolatban, és így születik nekünk egy elképzelés, az ügyfélnek már egy kész elképzelése van, ami menet közben körülbelül olyan 118 000-szer változik, mert a sógora ezt mondta neki, az unokatesója ezt hallotta, de közben a neten ezt látta, ezt így összefésüljük, ebből születik egy körülbelüli árajánlat, vagy mégis egy tólig. Általában így szoktunk nekiindulni ennek a dolognak. A
cégünk egyik helyén elindul az autó, van külön, aki szétszedi, van olyan kollégám, aki raktározza az alkatrészeit, aztán homokszórás, karosszéria munka, stb. És így szépen megy az autó körbe a cégünknél. Mondhatni, hogy a kárpitos munkán kívül mindent egy helyen magunknak csinálunk, a karosszéria munka, a futóműfelújítások, fényezés, motorikus dolgok, kadmium, gyöngyözés, porszórás, homokszórás, igazából mindent itt egy telephelyen belül csinálunk. Egy nagyon jó ütőkártyánk, hogy egy ügyfél rám bíz egy autót, nem az van, hogy akkor majd a kasznis, majd ez, majd amaz, itt minden egy kézben van, én nem tudok senkire fogni semmit, én nem tudok senkivel takarózni, hogy ezért nem haladunk, mert itt minden ránk van bízva. Abszolút a szívügyem az E30, attól függetlenül egyébként, hogy majd többször kitértünk arra, hogy nem voltam gyerekkoromtól fogva egy ilyen nagy autós, nem is tudom, autóguru, vagy annyira a motorozás sokkal jobban érdekelt, mint az autók, attól függetlenül már gyerekkoromban is az ágyam fölött egy sárga E30 volt pószteren, amit így úgy gondolom, hogy akkoriban még úgy nem nagyon tudtam hova tenni, most már tudom, hogy honnan ered ez az E30 szeretet. Én úgy gondolom, hogy ilyen befektetés, illetve felújítás céljából a legjobb típus, elég komoly anyagi ráfordítást is elbír az autó. Most csak egy élő példát mondok, ha egy 6 hengeres bármilyen, most lehet 2 ajtós, 4 ajtós, de egy 6 hengeres motor van benne, és most tök mindegy, hogy 20-as, 23-as vagy 25-ös. Úgy gondolom, hogy a megvásárolt ára, hogyha mondjuk 1,5 és 3 millió forint között lehet azért már egy ilyen autót venni. Ez az autó úgy gondolom simán elbír egy 2-3 millió forintos ráfordítás, mert az autó tényleg olyan állapotba kerül, akkor ez az autó abszolút éri azt a befektetett pénzt. Most az MS típusokra nem térnék ki, azt tudjuk, hogy azért az M széria bármilyen típusból szintén borzalmasan szárnyal, elég sokat ér. De talán az E30 az, amelyik a BMW-nél egy legnagyobb darabszámban 2.340.000 darab készült belőle, ezáltal nagyon sok emberhez eljutott az autó, mivel óriási darabszámba készült, és most ez a rengeteg ember, akinek ezelőtt 20-30 évvel volt autója, most mind szeretne ilyen autót, mert egy jó autó volt, imádta, szerette. Úgy gondolom egyébként, hogy ez az egyik fő momentum annak, hogy az E30 az ennyire szárnyal, mivel nagyon sok családban volt, nagyon nagy szerelem a kocsi. Pár éve kezdtem egyébként gyűjtögetni az E30-akat, és még elég sokat el is adtam ráadásul. Az utóbbi, nem tudom, talán fél-egy év körülbelül, amikor úgy nagyon megválogatom, hogy milyen E30-akat adok el, illetve milyen klasszikus BMW-ket. Mára már nem igazán adok el autót, rengeteg megkeresésem van egyébként, hogy ismerik ezt az autónkat, azt az autónkat eladnám, stb. De egyelőre nem szeretném. Egy nagyon jó befektetésnek látom őket. Én úgy gondolom, hogy egyelőre így a saját gyűjteményem az megmarad, illetve gyarapszik. Nagyon sok nyugat-európai cég felült ezeknek a klasszikus autóknak a hátára, és most nem is feltétlenül csak BMW-ről beszélek, hanem akár Mercedes, stb. Szinte mindent meg lehet hozzájuk kapni újba. Akár komplett padlólemez, olyan dolgokat is tényleg, hogy különböző ajtóoszlopjavítók, tényleg komplett csomagtértálca, tényleg rengeteg mindent, ami szerintem egy nagyon pozitív dolog, akár egy műhely, akár egy végfelhasználó számára, hogy olyan minőségi munkát lehet csinálni, mivel komplett padlólemez javítókat lehet venni, ugyanavval a merevítésekkel, bordával, ugyanazokkal a vízlefolyók, ugyanolyan kialakítással, mint gyáriba, és egy gyárihoz nagyon-nagyon hasonló minőséget lehet ezekből csinálni. Olyan bontott kurens alkatrészekre van szükségünk. Hála jó Istennek, így nem sose kell utánunk menni. Rengeteg ember megkeresett minket Angliától Miamiig, akár Japán, stb., akik látják a munkásságunkat, és ők nagyon szívesen segítenének nekünk alkatrész utánpótlásba, mert Amerikában is tisztában vagyunk vele, E30 klíma nélkül nem túl sok készült,
Az E30-ak a 80-as évek közepe végén olyan felszereltek voltak, mint Nyugat-Európában, csak nagyon-nagyon ritka példányok. Amint így hétköznapban használok autót, az E30-ak mellett az E46-ok még nagy szerelmeim. Úgy gondolom egyébként, meg ezt nem is csak én állítom, hanem több nyugat-európai nagy befektetőnk, illetve több olyan nálam sokkal okosabb ember azt állítja, hogy az E46 lesz BMW-nek azon típusa, amelyik fel fog zárkózni az E30-akhoz. Szerintem ez abból fakad, hogy szintén az E46-ok egy óriási darabszámba készültek, és nagyon-nagyon sok helyre eljutottak, és nagyon sok családnak szívügye volt az autó. A piac azt tanúsítja is ezt a teóriát. Az R46-ok ára már most úgy megy felfele, egy 3-30 éve járok egyébként így hétköznap, ami egyébként eladó, így kicsit így magunknak raktuk rendbe az autót, de azért áruljuk is, meg egyébként egy F80 M3-am van, amivel, hogyha így el kell menni messzebb, vagy egy ilyen hétköznapi, nem is tudom, szórakozásnak mondanám az autót, mert olyan autó egyébként, hogy mindig mosolyt csal az ember arcára. Hát, hogy az új BMW-kről mi a véleményem? Én úgy gondolom, hogy egy autógyártó sem akar már jó autókat csinálni. Elindult ez a mérhetetlen fogyasztói társadalom, mint Nyugat-Európában is, hogy ez már egy bevált divat, hogy 2 évente mindenki dobálja ki a kocsijait. Ez Magyarországra még azért nem annyira jutott el, de úgy gondolom, hogy egy autógyártónak sem áll már szándékába az, hogy évtizedekre csináljon autót. Egy E30 M3-at, egy eredetit, azt még nagyon bakancslistás, több M3 is volt így a látókörömben, amit úgy nagyon szemezgettem vele, meg majdnem megvettük, akár egy projektautó is, meg stb., de úgy gondoltam egyébként, hogy úgy fogok egy E30 M3-at venni, meg olyat fogok venni, hogy ne kelljen vele foglalkoznunk, hanem csak beállítom ide a sorba, és készen van az autó. Zsebre teszek egy szemmel is jól látható összeget, elmegyek, megveszem, és ennyi. Megmondom őszintén, a kisfiamnak egy ilyen olyan pénzügyi befektetésnek gondolnám, hogy majd úgyis az övé lesz minden, amíg ezt a cégünk, illetve a vállalkozásunk elbírja, a jelek szerint elbírjuk, hála a jó Istennek, majd a szociális otthonban, amikor ülök, akkor látom, hogy a Marketplace-en fenn vannak a kocsiaim, de ez már az ő döntése lesz. Én szeretném őnek, illetve ő családjának megalapozni egy életre a jövőjét ezekkel az autókkal. ECDH. Mindenünk az autód.